Sziasztok srácok, én Jurika vagyok. Biciklizni fogunk. Már el is indultunk. Ugyebár már megszokás. Ó, természet. Minden fasza, kukorica. Oda kell menjünk. Azzal egy rossz hír. Mert ott találsátok. Elhiszem, hogy lássátok, de úgy rákezelitek. Oda bemegyünk egész a végére. Tudom, hogy ez egy kicsit nem nagy felhajtás, de én megpróbálom behajtani ott. Megnézek pár őzikét, hogy ott van. Na, már elment az őzeknek a helye, az ideje. Megpróbálom meglesni az őzeket. És megnézzük, hogy ott vannak az őzek. Csapassuk. És bocsánat, elnyúljak, mert kicsit földes út van, és nem a legjobb biciklim van. Szóval ide a legjobb biciklim van, de azért így sáros nagyon. Itt. Ugye itt mérem a sebességet, megyek körülbelül itt van 10-el, mert itt azért így csúcs csankátni a biciklitot el tud vetni, és az a baj. Szerintem, hogy megállunk. Szerintem oda nem menjünk be, ott a nagy mocsárba. Úgyhogy tudom, nem a legjobb minőség, mert telefonon veszem fel. Ugye nincsen kamerám még, de majd lesz idők során. Úgyhogy vissza kell menjünk, mert hát ebből nagy baj is lehet. Ugyebár elsietetek, mert el van kopva a gumi. Elmutatom inkább, milyen gumival vagyok. Azért úgy nem a legbiztonságosabb az a gumi. Úgyhogy zsá vissza. Na, bazd meg. Ugye, bár, szokás, csati, minden fasza. Az jó, hogy még úgymond nem lyukadott ki a belsőm, meg a külsőm, meg mindenem. Mert azért úgy be tud baszni egy szög, vagy egy cserép, vagy valami, be tud baszni. Valami kattog. Biciklén valami kattog. És most betérünk. Nem a legjobb út van. Mint mondtam a videó elején. Ez így nagyon rossz ez az út. De hát ez a jó benne, hogy biciklizésben. Bocs, hogy így mozog a kezemet. Közben videózni is kell. Ugyebár ott vagyunk, ahol a múltkor voltunk. Ide visszajöttünk a helyszínre. És fölmászunk egy traktorra. Oda fölmászunk, srácok. Fölmászok. Kitámasztok a biciklit. Kitámasztok. Fölmászok oda. Ugye itt van. Hát ezeket ilyen faszomságok.
Hát, ide föl tudok-e mászni? Megnézzük. Szerintem kitámasztom a telefont, és valahova ki kéne támasztani. Tartson is valamit. Én szerintem mindjárt jön a traktor. Úgyhogy én szerintem nem mászok fel oda. Ugye, ez a bicikli, nem ismerte volna, bocs. Rázom malok. Jobban is lássátok én szerintem. Halljátok? Jön a traktor. És ja. Meg kéne zsazzuk, mert jön a takti. Úgymond a trabi. Amit kurván nem volt vicces. Ez. Tudom, hogy én rossz a hangminőség, de meg a vicceim is. Mindjárt jön a trabi. Fogjátok itt át. Kettő is jön amúgy. Bazd meg. Ezt a két gyerek vezeti, bazd meg. Majdnem elütött a hülye. És ugyebár. Fókusz. Szép a táj, de azért, hogy mégis az a jobb, mikor csöndben vagy, természetben. Nem vagyok egy olyan természetimádó, mert nem vagyok olyan természetimádó faszon gyerek, de imádom, amikor csöndben vagy, és nem zavar senki. Ugrassunk egyet. Megtorbálok. Leteszem valahova a telefont, ha meg tudom támasztani. Hát nem sok eséllyel, de megtorbáljuk. Hát ugye itt egy lejtő van, és onnan meg kéne torbáljunk, ugratni egyet. Bocs, hogy is ilyen szar, de valahogy meg kell oldjunk. Lássátok nekem milyen fasza támasztom. Jövök mindjárt. Na milyen volt, srácok? Szarul tudom, de ráadásul kurva elhízattam.
Hát, bazd meg! A szar! Na, srácok, erre a napra ennyi lett volna. Aki szeretne még ilyen tartalmakat, tudom, hogy ez nem volt olyan nagy, se ilyen tartalmakat, az iratkozzon fel, nyomjon egy lájkot, és így tudom, hogy szeretnétek még ilyen tartalmat a lájkokból. Tudom megállapítani, hogy nézitek ezt a videót, és szeretitek. És ha szeretnétek még ilyen videót, iratkozzatok fel, csapjatok egy lájkot. Gyurika vagyok, és ez itt a Két Okos. Csumi!